Vadonatúj kollekciónkban eddig nem látott infrapaneleket találhatnak nálunk. Az infrapanel a legjobb komfortot biztosító elektromos fűtőeszköz. Mint tudják, használata nem jár légmozgással és nem szárítja a levegőt. A napsütés erejével, infrasugárzással adja át a hőt otthonának, irodájának, műhelyének vagy üzletének. Az infravörös sugárzás, vagyis a sugárzó hő az elektromos fűtés leghatékonyabb formája. Választékunkban talál normál, kapcsolós, programozható, termosztátos és wifi-s vagy applikációs modelleket is. Keresse fel weboldalunkat, vagy jöjjön el bemutató termünkbe, ha saját bőrén szeretné érezni, hogyan működik. Minden modell látható, megfogható, készlettől azonnal vásárolható. A Teplokeramik és a Sunway infrapanelek 32 országban bizonyítottak már. A klasszikus, tetszető színek és textúrák könnyen illeszkednek minden belső térbe, dekorációjává és fénypontjává válhatnak a helyiségeknek, a természetes kő pozitív energiát hordozó jelenlétével és megjelenésével. Minden termékünk szerelőfülekkel vagy konzollal és többféle rögzítési móddal rendelkezik. Legújabb infrapaneleink két nagy csoportba oszthatók, 8 típusba sorolhatók és összesen 63 terméket ölelnek fel. A Teplokeramik család természetes kő felhasználásával kerül gyártásra. Hófehér, színes vagy színátmenetes, esetleg fekete színben, fényesen csiszolt vagy természetes kőtextúrával is kapható. A Sunway infrapanel család termékei egy modern technológiával festett fényfelület által bocsátják ki az infravörös sugarakat. Valószínűleg ez az infrapanel a piacon elérhető legalacsonyabb áru termék. Tehát akinek az infrapanel az ideális fűtőeszköz és az alacsony ár a domináns, akkor ez a legjobb választás. Teplokeramik infrapaneleink a modern elegancia képviselői. A hófehér fényes csiszolt kőfelület bármilyen térben elhelyezhető. Kizárt, hogy valaki ne találna egy neki tetsző szín és textúra kombináció termékeink között. A Sunway a legújabb, festett fényfelülettel rendelkező infrapanelünk, mely valószínűleg a legalacsonyabb áron elérhető gyártmány a piacon. Kissé alacsonyabb esztétikai igényeket elégíthetünk ki velük, műhelyekbe, garázsokba, raktárakba, folyosókra, ipari területekre ajánljuk, de fehér színüknek köszönhetően akár minimális stílusú irodákban is alkalmazhatóak. A legnagyobb előnye az, hogy a legkönnyebben tisztítható infrapanel és a legalacsonyabb árfekvésű termék a teljesítmény per ár függvényében. Felületen megegyezik bármely festett fémfelülettel, de természetesen strapabíró és nem színeződik el a használat során. Mindkét termékcsalád minden típusra szerelhető guruló konzolra is, melyet kiegészítő termékként csak szükség esetén kell beszerezniük nálunk. Egyedülálló termékünk a vegyes technológiával megalkotott hibrid panel. Fűtés kétféle fűtéssel, hogy rövidebb idő alatt magasabb komfortot érjen el. 50% infravörös sugárzás, 50% konvekciós hőleadás. A konvekciós hőleadás a fűtés hagyományos formája, amikor egy tárgy felmelegíti a körülötte található levegőt, és az felszálló légmozgást eredményez. Alkalmas lehet olyan helyekre, ahol hirtelen, gyorsan kell melegítést elérni, hiszen a kizárólag infravörös fűtés egy kicsit lassabb, mint a konvekciós fűtés, ezért is takarékosabb. A panelek beépített digitális programozható termosztáttal is kaphatók a maximális energiamegtakarítás elérése érdekében. Az infrapanelek a teljes fűtési szezonban helyes méretezés esetén átlagosan 6 órát dolgoznak a beállított hőmérséklet fenntartása érdekében. A természetes kő szépsége és a termék innováció nagy népszerűséget eredményez. Nagy méret kapható termosztáttal vagy anélkül. 500, 550, 750 vagy 1000 wattos teljesítménnyel. A hibrid panelek elérhetők a Sunway termékcsaládban is, amelyek festett fényfelülettel adják le a sugárzást. Guruló konzollal is kérheti, hogy mindig a legmegfelelőbb helyen szolgálhassa önt a megvásárolt terméke. Infrapaneleink felszereltsége a kibővült termékválasztékunknak köszönhetően az eddigi legszélesebb igényskálát fedi le. A legegyszerűbb infrapanelek csak egy bekövető vezetékkel rendelkeznek, ezeket kell a termosztát vezérlőszálához csatlakoztatni. A dugvilával ellátott paneleink egy billenő kapcsolóval üzemeltethetők, ha arra van igény. A falra szerelhető termékeink lehetnek egyszerű, vagy akár programozható termosztáttal felszerelve. A következő lépcső, ha a panelt egy applikációval Wi-Fi-re kapcsolódva vezérelheti. Tetszés szerint tudja kapcsolni, szabályozni, akár távolról is, hogy például érkezéskor kellemes komfortban várja otthona vagy nyaralója, esetleg ritkán használt irodája. A szükséges teljesítmény méretezése függ a használat módjától. Az infrapanel alkalmazható teljes fűtés megoldásként vagy kiegészítő fűtésként is. A teljes térfűtés esetére inkább a mennyezeti elhelyezést ajánljuk. Segítünk önnek,
Rendelése előtt mindig pontosítunk, ha igénye van rá. Ha kiegészítő fűtésként szeretné használni, akkor inkább a fali elhelyezést javasoljuk, de természetesen a mennyezeti is szóba jöhet. Kiegészítő fűtés esetében szóba jöhet még irodákban, raktárakban a kerekes konzol megoldásunk is. Nem kevesen használják lokális fűtés rásegítésre is az infrapaneleket, amikor egy nagy térben a teljes légtér magasabb hőmérsékleten tartása helyett egy infrapanel ideiglenes vagy időszakos elhelyezésével tudunk nagyobb komfortot elérni. Ilyenkor a kerekes konzollal szerelt verziót alkalmazzuk. Ennek köszönhetően a tartózkodási hely időszaki változását követheti a kiegészítő fűtéssel, nem kell átszerelnie a falon, illetve igény szerint módosíthatja az optimális távolságot. Bármilyen felmerülő kérdés esetén forduljon hozzánk bizalommal, igyekszünk legjobb tudásunk szerint segíteni önnek. Akkor, ha minket választ. Az infrapanelek forgalmazását 2006-ban kezdtük, azóta több ezer terméket értékesítettünk. De a lényeg talán az, hogy minden saját ingatlanunkban is csak infrapanelfűtést alkalmazunk, tehát nem csak forgalmazzuk, hanem használjuk is a paneleket, ezért van jelentős tapasztalatunk a területen. Nézzen körül webáruházunkban, vagy bemutató termünkben. Ha kérdése van, írjon a weboldalunkon, vagy telefonáljon.